Táncoltatok meg még? Csókolóztatok meg? Kicsit több. Nem áll. Most mi? Felmentél hozzá, vagy mi? Befeküdtem vele. Ja, ne nézzél már így. Figyelj! Ne haragudj! Iszonyatosan jó volt! Én azon gondolkodtam utána, hogy... Vagy nem tudom, így reggel, hogy jöttem ide hozzád, hogy írok neki egy SMS-t, hogy váó, meg ilyenek. Ne írj el ilyen SMS-t. Olyan vagy, mint a nővérem, vagy nem tudom, az anyám. Most miért aggódod ennyire túl? Hát azt mondod, hogy nem is... Miért ismered? Persze! És tudja, hogy te a barátnőm vagy. Tökéletesen látta, hogy ott álltál mellettem a kultnál. Szerintem paranoiás vagy. Lehet, hogy belém meg de nem szerelmes. De azt tudnod kell, hogy az Andival meg a Fannival is kavart már. De az mit jelent, hogy kavart? Lefeküdt velük. El tudod felazni? Nem muszáj adni. Persze. Te szereted az almát? A fagyit. Télen meg a meleg teát. De nem azt a nagyon meleget, csak ami nem égeti meg a nyelvemet. Én a gyümölcs teát szeretem. Én a feketét. Persze, hogy a feketét. Meg a fehér csokit. Én a feketét. Eper darabokkal. Meg az őszt. Én inkább a tavaszt. A blues-t. Én inkább az éneklős popot szeretem. Az, amit el tudsz énekelni néhány hallgatás után. Nem, csak akkor énekled, amikor egyedül vagy. Na. Én inkább nem kérek almát. Hát jó, hát mondhatod. Jó, akkor kérek csak viccet. Tudod, Scout, ha megismerjük, a legtöbb ember rendes. Én olyan vagyok, mint Scout. Így mondják, Scout? Nem tudom. Akkor mindegy. Majd játszunk neki egy számot. De... Meghalt a barátod. Felakasztotta magát. Haverom. Nem barátom. És nem is tud izgatni most ez az egész. Mert felmegyünk a színpadra és szétbaszunk mindenki. Aztán...
forma meg is akarja venni a képem, szóval most tűnik, hogy megy. Bent, hogy figyelni kell. Fél, nem? Parádnődött. Miért vagy itt? Ezt én is kérdezhetném tőled. Hát már én sem tudom. Nekem ez az egész, ez nem volt semmi kedvem. Akkor ma te egy igazi mártír lettél. Figyelj! Bocsáss meg. Hiányzó. Szerinted komolyan tudnak venni én vagy bárki más ezek után? Felnőttem hozzád képest, Kolos. Nem akarok tudni rólad a jövőben. Az ég áldjon. Du sollst dir kein Bildnis machen von Gott, deinem Herrn, und nicht von den Menschen, die seine Geschöpfe sind. Auch ich bin schuldig geworden damals. Auch ich habe mir ein Bildnis gemacht von ihm. Auch ich habe ihn gefesselt. Auch ich habe ihn an den Pfahl gebracht. Unser Herr sagt, liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Er sagt, wie dich selbst. Wir müssen uns selbst annehmen. Und das ist es, André, was du nicht tust. Warum willst du so sein wie die anderen? Du bist gescheiter als sie. Glaub mir, du bist wacher. Kein Mensch, André, kann aus seiner Haut heraus. Kein Jud und kein Christ. Niemand. Gott will, dass wir sind, wie er uns geschaffen hat. Verstehst du mich? Und wenn sie sagen, der Jud ist feig, dann wisse, du bist nicht feig, André, wenn du es annimmst, ein Jud zu sein. Im Gegenteil, du bist nun einmal anders als wir. Hörst du mich? André. Hast du mich verstanden? André, hast du mich verstanden? Denk darüber nach, André, was du selbst gesagt hast. Wie sollen die anderen dich annehmen, wenn du dich selbst nicht annimmst? André, was du selbst gesagt hast. Wie sollen die anderen dich annehmen? Wenn du dich selbst nicht annimmst.
Igen. Azt hiszem, hogy itt vagyok egy koporsóban, vagy valami nagyon hasonlóban is. Nem, én nem szórakozom, én soha nem tennék ilyet. Nem tudom, hogy kerültem ide. Halló. Volt és füstölgött. Azt mondta, hogy azért jöttem, hogy a mennyasszonyomat tegyelek. Mert angyal vagy lila. Akárcsak én. Olyan, mint hogy az utca meg akarna tapizni. A pasik ezt nem értenek. Fogalmuk sincs a természet mozgásáról. A nők mások. Nekik a csillagok járását kell követniük. A haviuk érted. Olyan, mint hogyha a bolygók lennének. Itt vagyunk a házatok előtt. Leszállít. Earth angel, will you be mine? My darling dear, love you all the time. I'm just a fool, a fool in love. My darling dear, love.